Sok szeretettel köszöntök mindenkit a 2025. május 26-ai testületi ülésen. A testületi tagok valamennyien jelen vannak. Megállapítom, hogy a testület határozatképes. A meghívó, illetve a napirendi pontok kiküldésre kerültek a testületi tagok számára. Aki egyetért a napirendi pontokkal, azt kézfeltartással kérem jelezze. Köszönöm szépen! Az első napirendi pont az önkormányzat 2024 évi költségvetéséről szóló önkormányzati rendelet módosításának megtárgyalása. A pénzügyi bizottság tárgyalta, majdnem teljes létszámmal jelen volt a képviselőtestület és a pénzügyi bizottság ülésén. Valaki esetleg összefoglalja, Barna, vagy pedig esetleg Betty főbb számokat, vagy mondd el, hogyha. Költségvetés. Zárszámadás előtt még ugye lehet utoljára költségvetést módosítani előző évre való tekintettel, mivel tavalyi év folyamán egyszer sem történt módosítás, ezért ugye muszáj volt, amin átvezetésre kerültek a plusz támogatások, amit még kaptunk esetleg bevétel-kiadási oldalon, ami nem az eredeti költségvetésnek megfelelően történtek, úgyhogy végül is ennyi. Mi a bevételi főösszeg? Ja. A kiadási főösszeg. 1 milliárd 295 millió 038 117. Kiadás az végülis ugyanannyi a előirányzat tekintetében, ugye a bevétel kiadásnak ugye meg kell egyezni. Valakinek valami hozzáfűzni valója, vagy kérdés? Barna esetleg valamit? Én azt gondolom, hogy a pénzügyi csoport megfelelően előkészített munkát rakott elénk, és én úgy gondolom, hogy a lehetőségekhez képest kihozta a maximumot abból a helyzetből, ami számukra biztosítva volt. Köszönöm, hogy... Jó, akkor aki a 2024 évi költségvetésről szóló önkormányzati rendelet módosításával egyetért, kézfeltartással jelezze. Ellene tartózkodik, akkor megállapítom, hogy a testület 7 igen szavazattal a költségvetésről szóló önkormányzati rendelet módosítását elfogadta. A második napirendi pont az önkormányzat 2024 évi zárszámadásának megtárgyalása. Ezt a pénzügyi bizottság szintén tárgyalta, ott is jelen volt a képviselőtestület nagy létszámban. Betty, erről akkor egy rövid összefoglalót. A zárszámadás az a 2024 évi beszámoló alapján készült. Ugye ő a teljesített adatokat tartalmazza, mind bevétel, mind kiadási oldalon. Ahol bevétel főösszege az 1 milliárd 82 610 307 forint, kiadási oldalon 851 millió 972 901 forint, ugye a kettő különbözete, ami a maradványunk, ugye a pénzmaradvány is benne van, ugye a java része ugye a pályázati alszámlákon található, ami ugye a pályázatokra kell befejezésre elkölteni. Valaki hozzáfűzni való? Elég sok mindent beszéltünk most így kamerán kívül az ülésen. Most nem tudom, van-e valami, amit fontosnak tartotok abból kiemelni.
Hát én azt gondolom, hogy a zárszámadást tárgyalta a pénzügyi bizottság, és hát ez egy beörökölt, az előző vezetős által már nagyban lerakott sarokszámokkal produkált történet volt. Én nem mondanám azt, hogy nagyon rossz volt, hanem én azt mondanám, hogy az egy kicsit optimista költségvetésből kialakult történet volt. Én azt gondolom, hogy polgármester asszony azon kemény szituációkból, amik racionálisabb költségvetésre ösztönözte, tanult ebből az előző testület által jóváhagyott optimistább költségvetésből, szigorú költségvetést kezdett el folytatni, melynél létszámcsökkentéseket hajtott végre, különböző dolgokat vezetett be. Én azt gondolom, hogy sajnos egy ideig ez lesz az út, a jövő útja az önkormányzat számára. Kicsit egyszerűbb, de bízom benne, hogy hatékonyabb költség optimalizálással éljük majd az életünket. Bízom benne, hogy a lakosság megértő lesz, és ezeket a nehéz gazdasági időszakokat át fogjuk tudni megfelelően vészelni. Ennyit szerettem volna mondani. Valaki esetleg még? Jó, akkor aki a 2024 évi zárszámadást elfogadja, úgy készfeltartással jelezze, kérem. Ellene tartózkodik. Jó, köszönöm szépen. Az önkormányzat 2024 évi zárszámadását a testület elfogadta. És akkor, ahogy beszéltük a pénzügyi bizottság ülésen, és ahogy ígértük is azt a 2025-ös költségvetés elfogadásakor, jövő héten, vagy valamikor itt a június elején sort fogunk keríteni egy áttekintésre, a 25-ös költségvetés áttekintésére, annak fényében, hogy május 31-ig be fognak érkezni az iparűzési adóbevételek, vagyis hát reményeink szerint, és akkor tudunk egy összegzést csinálni, hogy jól kalkuláltunk-e, vagy jól terveztük-e az évet, és hogyha nyilván szükséges, akkor megtesszük a lépéseket ahhoz, hogy tudjuk tartani a költségvetést, de reméljük, hogy nem lesz szükség semmilyen megszorításra. A következő 3-as napirendi pont az a javaslat az önkormányzat vagyonáról és a vagyongazdálkodás szabályairól szóló 5/2013 önkormányzati rendelet módosítására. A vagyonrendelet módosítását már többször szóba hoztuk az elmúlt hónapokban, főleg annak kapcsán, hogy felmerült, hogy a hiányt, vagy a visszafizetéseket, vagy kifizetéseket, amiket a pályázatok kapcsán kell megtennünk, azokat miből fogjuk megtenni, és szóba került, hogy esetleg földterületeket tudnánk értékesíteni, amit az önkormányzat nem használ, és de ugyanakkor volt egy állami számvevőszékes vizsgálatunk is ősszel, akik pont a vagyongazdálkodást vizsgálták, és azóta is szoros kapcsolatban állunk, tanácsot adnak, többször kérjük az ő segítségüket, egy jó kapcsolat alakult ki, azt gondolom velük, és azt láttuk, hogy mint ahogy a jegyző úr is javasolta, hogy kellene módosítanunk a vagyonrendeletünket azért, hogy ne az történjen, ami egyrészt eddig történt, hogy beadott bárki bármit, és akkor odaadtuk valamennyiért. A másik pedig az, hogy tényleg mindent megfelelően, gyorsan, rugalmasan tudjunk kezelni, de mégis szabályosan. Úgyhogy a kirendeltségvezető Angéla is segített, és jegyző úr is összeállítottak egy önkormányzati rendelet módosítást, amit megkaptatok, és próbálták úgy összeállítani,
hogy tényleg a szabályos is legyen, de ugyanakkor ne terheljen mondjuk minket minden egyes területnél értékbecslés. Ezt Katica össze tudod foglalni, hogyha megkérlek? Igen, hogy... tehát a módosítás több dologra vonatkozott, mind az értékesítésre, mint hogyha az önkormányzatnak vételi szándéka van ingatlanvásárlásra vonatkozóan. Ugye 3 millió forint felett versenyeztetni kell, itt nettó árakról beszélünk, nettó 3 millió forint felett versenyeztetés. Egyébként hirdetmény útján lehet meghirdetni az eladásra szánt ingatlanokat. A nettó 2 millió forint érték alatt ingatlanok esetében elég az adóértékbizonyítvány kiállítása, többi esetben pedig értékbecslést szükséges elvégezni. Valamint ugye a mellékletei módosultak a vagyonrendeletnek, ami ugye a földkönyvi egyeztetés alapján pontosításra került. Illetve azt, nem tudom, akkor azt a 20%, beszéltünk erről is. Igen, nekem meg több ponton is szeretném módosítani a tervezetet, hogyha lehet, és majd ha esetleg a testület elfogadja. Itt rögtön az első oldalon az van, hogy ingatlan vagyon esetén ingatlan forgalmi értékbecslő által készített 6 hónapnál nem régebbi forgalmi értékbecslés, vagy amennyiben az érintett ingatlan rész adó és értékbizonyítvány szerinti értéke nem haladja meg a nettó 2 millió forintot, úgy 3 évnél nem régebben kiállított adó és értékbizonyítvány alapján történjen meg az árnak a meghatározása. Én nagyon soknak tartom ezt a 3 évet, én ezt csak 1 évre szűkíteném, tehát hogy 1 évvel előtte kiállított értékbizonyítvány, mert itt az elmúlt 6 évben duplájára van, ahol 3-szorosára nőttek az ingatlanárak, és hát nyilván nekünk mindig a legfrissebbel és a legnagyobb értékkel kell kalkulálnunk, tehát nagyobb értékű ingatlanoknál 6 hónap, így a kisebbeknél is én túlzónak, tehát hogy nagyon réginek találnám a 3 éves értékbizonyítványt, úgyhogy én az 1 éveset szeretném javasolni, ha lehet. Katica, el tudod mondani, hogy mindenki tudja, hogy miből áll ennek az értékbizonyítványnak a kiállítása? Hát az adó és értékbizonyítványnál ugye az mindent ugyanúgy, mint egy értékbecslésnél, csak az ugye jegyző készíti, ugyanúgy fel kell venni, hogy hány négyzetméter, miből épült, összehasonlítjuk, amikor ugye más hagyatéki vagy bármilyen ügyben adóértékbizonyítványt állítunk ki, akkor összehasonlítjuk a környező ingatlanokkal, hogy milyen értékben megterhelő ez a feladat, már úgy, hogy belefér az, hogy egy évenként akár 30-20, nem tudom hány területet, már hogy mennyire leterhelő. Mert ha ez a ti feladatotok, csak azért, hogy nekem jó az igen, 1 év, csak igen. Hogy belefér az. Én azt gondolom, hogy igen. Jó. Igen? Hát akkor folytatnám is. Jó. Szavazásra felteszed, vagy majd később? A végén? Majd jó. Előterjesztő egyetértve, akkor nem kell szavaztatni akkor. Jó. Ha elfogadja. A második oldalon a képviselőtestület előző ülésén határozatban döntött a Mádi 566/6 kivett sportpálya megnevezésű korlátozottan forgalomképes ingatlan forgalomképessé nyilvánításáról. Az ingatlan átvezetése is jelen módosítás részét képezi, tehát ha elfogadjuk ugye ezt a tervezetet, akkor módosításra kerül ugye hát most már a hátsó focipályának az átvezetése, és én szeretném, ha a polgármester asszony újból szavazásra bocsájtaná, hogy elkívánjuk-e adni azt a területet, mivel ugye mikor elkészült az előző értékbecslés és a 2 hektáros területnek a felmérése, a testület úgy lett tájékoztatva, hogy ugye a hátsó focipálya nem képezi részét a 2 hektár területnek, csak utána derült ki, hogy
mikor körbe lett kerítve a nagy futballpálya és a hátsó edzőpálya, fizikailag megcsinálták ugye az egybe kerítését, viszont térképileg nem csinálták meg a telekalakítást, úgyhogy én azt szeretném indítványozni, hogy szavazzuk újból, hogy ki szeretné eladni az edzőpályát, mert az eredeti indítványban Csak nem ezt volt szét benne. kellene szedni először, nem? Egy külön helyező számon szerepeljen a kis focipálya. Igen. Azt 2 hete hétfőn azt beszéltük meg, hogy meg lesz osztva. Hát jó, csak az idő. Csak még ez nem készült el. Igen. Hogy az És meg lesz akkor osztva. kapna, tehát egy 1,5 hektáros területről van szó, Igen, de van- amit meghirdettünk. 0,9. A földmérő igen azt a igen. tájékoztatást adta, hogy abba az egy különálló 1,5 hektáros terület, amellett van a kis focipálya, mi úgy hívjuk. Aztán kiderült, hogy szintén a földmérő által végül is, miután a Mádefcével beszéltünk, hogy az a 1,5 hektárnak a része. Körülbelül 9000 négyzetméter körül van a kis focipálya, azt az előzetes tájékoztatást kaptuk, tehát a 1,5 hektárt ketté kell bontanunk, lesz egy helyrajzi száma a kis focipályának, illetve lesz majd a maradék 6000 valamennyi négyzetméternek. Nem tudom, ezt addig érdemes? Megvárhatjuk a megosztást is, és dönthetünk utána a testület róla újra. És akkor Hogy már vegyük ki most ebből a módosításból, Igen, és igen. akkor majd vissza. Újra tárgyalni. Csak akkor azt a helyrajzi számot, ami ami aktuális. megosztás Már most igen, az új helyrajzi számán. mond már a helyrajzi számát annak. 566/6 kivett sportpálya. Igen, lenne még a 4. oldalon. 4. oldal, első paragrafus, 3. bekezdése. Az első bekezdésben foglalt értékhatárt nem meghaladó vagyonelem hasznosítását, ha törvény vagy a képviselőtestületnek a hasznosításról rendelkező határozata másként nem rendelkezik, versenyeztetni nem kell, azonban a hasznosítási lehetőséget nyilvánosan közzé kell tenni 15 napra az önkormányzat weblapján. Tudom, hogy itt a gyorsítás lenne a lényeg, de én nagyon rövidnek tartom a 15 napot. Én maradnék az eredeti 30 napnál, hogyha a testület elfogadja. Ez a kisebb értéknél van, igaz? Igen. 15 nap, és akkor a nagyobb értékűeknél meg a 60, vagy a 30. Hát majd, Jó, majd szavazásra. írták 15 napról 30 napra. Hány millió alatt? 2 vagy 3, már nem emlékszem. Milyen? Akkor a következő a 16. paragrafus lenne. A 15. paragrafus első bekezdésében foglalt versenyeztetést a rendelet 4-es számú melléklete szerint pályázati szabályzat előírásai szerint kell lebonyolítani. Hát ugyan ez a rendelet nem tartalmazta a 4-es számú mellékletet, de én megkerestem, ez egy nagyon-nagyon régi önkormányzati rendelet, ami szerintem borzasztóan elavult, és épp beszéltük testületülés előtt a jegyző úrral, hogy hát ők is teljesen mást is, nekem az eljárás sokkal szimpatikusabb lenne, úgyhogy én ezt a pályázati szabályzat előírásait szeretném módosítani. Mondjad? 16. paragrafus. A 2-es alak van betéve. Igen. És ugyan nem tartalmazza a 4-es számú mellékletet, de a pályázati szabályzat előírásait szeretném módosítani. Ez arról szól, hogy az első körben, hogyha ugye mi meghirdetünk egy ingó vagy ingatlan részt, vagy tulajdont, az első körben benyújtják a pályázatokat, hogy ők azt a vételárral, amivel meghirdetésre került
a terület, akkor ők szeretnék megpályázni, utána a jegyző ezeket felbontja, és a második körben szintén ugyanilyen leveles módszerrel mindenki tesz az eredeti vételárnál egy magasabb összegű ajánlatot, és ez szintén majd 80 nap meg van határozva, vagy hány nap után kell felbontania ugye a jegyzőknek, és a levélben szereplő legmagasabb vételárral kell ugye elfogadniuk a vételi szándékot. Én ezt a második kört nyílt licitre bocsájtanám, helyett a leveles módszer helyett, tehát nyilván azok, akik az első körben érvényes ajánlatot adtak be, azok meghívásra kerülnek a második körben egy nyílt licitre, amit majd meghatározunk, hogy vagy a jegyző, vagy a pénzügyi bizottság elnöke, vagy ki fog levezetni, és nyilván ott nyíltan mindenki előtt megteheti az ajánlatát, és a legmagasabb összeg fog nyerni. Úgyhogy én ilyen módszerrel szeretném módosítani a pályázati szabályzatot. Én nem tudom törvényt. Hát én biztos nem Szerencsére így csináltuk, elmondani. tehát ezt a szerencsét Igen. Hát nem, de ahogy elmondtad előtte, ezek szerint szerencsén is így van. Hát a következő a 16/A paragrafus, amely azt tartalmazza, hogy amennyiben az ingó vagy ingatlan vagyontárgy értékesítésére kiírt második pályázat is eredménytelenül zárul, a 15. paragrafus első bekezdésében meghatározott értékhatár esetén a képviselőtestület minősített többséggel mérlegelési jogkörében a 20. paragrafus 2-es B pontjában meghatározott vagyonértékelés által megjelölt értéknél, különösen a lefolytatott pályázati eljárások eredménytelenségi okainak megértékesítésénél, legfeljebb 20 értékelésével, legfeljebb 20%-kal csökkentett vételárat határozhat meg. Én ezt túlzónak tartom, én ezt csak 10%-ra csökkenteném. Ez legfeljebb, tehát itt van Tudom, hogy van mozgásterünk. 10 és 20 kör. 15. Most egyre dönti el, hogy 10%-kal, 7%-kal, 1-jel, 2-vel. Azért van legfeljebb. Tehát minden egyes ingatlan ilyen versenyeztetéskor, ha az eredménytelen, akkor külön határozunk arról, hogy abban az adott ingatlan esetében mennyivel csökkentjük. Igen. Akkor mondjuk ez így jó, mert akkor azt mondjuk, hogy az egyiknél engedünk 10-et, a másiknál csak 5-öt, a harmadiknál 20-at, mert ami már végképp nem megy el, már szerintem úgy lesz mindenki, hogy adjuk a feléért, csak menjünk. De nem, hanem hogy tényleg ez, hogy legfeljebb. Akkor ez maradhat így is, akkor jó, ha úgy akkor, is jó, akkor maradjon. És az 5. oldalon a 4-es paragrafus. Ez a második oldalon. Második paragrafus? 4-es, 5. oldalon 4-es paragrafus, és 1-es bekezdés. Az önkormányzati tulajdonban álló nemzeti vagyon tekintetében 25 millió forint értékhatár feletti nemzeti vagyon tulajdonjogát átruházni, ha törvény kivételt nem tesz, csak versenyeztetés útján az összességében legelőnyösebb ajánlatot tevő részére a szolgáltatás és ellenszolgáltatás értékarányával lehet értékesíteni. Itt az eredeti rendeletbe 5 millió forint szerepelt, és én nagyon túlzónak tartom a 25 millió forintra emelését. Én ezt egy 10 millió forintban határoznám meg, ha a testület elfogadja, vagy mi a nemzeti vagyon? Ez önkormányzat vagyona. Igen. Minden? Igen. Ez a 25 millió forint az összeg, amit ugye a törvény is
ettől elkervező. Azt hittem, hogy valami különleges kevesebbet épületekre vagy lehet. ingatlanokra vonatkozik. Többet nem lehet, kevesebbet lehet. Igen. Testület döntése, hogy hol akar határt húzni. Hát de egyébként is versenyeztetés útján kerül. Nem, ez alatt értékbecslés útján kerül. Csak Tehát megkérdetés. Így van, igen, meghirdetés útján. Tehát minden 10 millió felett versenyeztetés lenne? Hát de az is az, hogyha kiírjuk, nem? Nem vagyok tisztában annyira, hogy most pontosan mi a különbség. Például, hogyha a tornateremnek megvolt az értékbecslése, ami 16 millió forint jelen esetben, akkor arra ugye az meg van hirdetve, ahhoz annál lejjebb ugye nem mehetünk, csak bizonyos idő után. Hát igen, majd a második érvénytelen. Már igen, de hogy akkor... Eddig is versenyeztetve volt. Igen, mert aki beadja, attól ha beadja 3 valaki, akkor úgyis, aki majd... Aki a legkedvezőbbet ad. Ha mind a 3 olyan áron adja be, akkor úgyis versenyeztetés van, nem? Vagy... Persze, hát valahogy el kell dönteni, hogy... És hogyha abban az esetben, hogyha ez áll, akkor hogy történik az egész ingatlan eladási folyamat? Hát, hogy amit most mondott, ez a bekezdés, Anita, hogy 25 millió forint értékhatár feletti nemzeti vagyon tulajdonjogát átruházni, csak versenyeztetés útján. Akkor, ha levisszük ezt az összeget 10 millióra, akkor mi a menete a ingatlan értékesítésnek? Mivel másabb, mint az, hogy van egy értékbecslés, és akkor arra benyújtanak pályát, vagy beadnak egy ajánlatot, mivel másabb az, hogyha ez a versenyeztetés útján van. Tehát ha pályáztatnak, akkor az azt jelenti, hogy bead 5 ember 5 pályázatot. Aki a legjobb ajánlat adja, az nyert. Ha esetleg nincs ilyen, akkor újra ki kell írni. Ha viszont versenyeztetés van, akkor be kell hívni őket, és akkor majd ott versenyeznek, hogy így adok 100 000 Értem, tehát ez egy személyes... Ilyen esetben nem, mert ilyen esetben úgy van, hogy level útján történik a Igen. versenyeztetés, de... Tehát előbb, Ja, hogy vagy ugye meg kell módosítani. Jó, csak hogy van-e, tehát hogy van-e annyi értelme, mint, vagy túl bonyolítjuk. Inkább az, hogy mivel jobb, vagy mivel előnyösebb, hogyha ezt az értékhatárt, a 25 milliót levisszük, és akkor van egy versenyeztetés, ahova be kell jönniük személyesen, 10 millió felett, vagy marad az, ami eddig, hogy van egy értékbecslés, és akkor beadnak ajánlatot, és aki a legjobb ajánlatot adja, az. Nekem csak ez, hogy van-e értelme, bár nyilván úgy tud mindenki szavazni, hogy nyerünk-e annyit vele, hogy bonyolítsuk a helyzetünket, vagy nem nyerünk vele annyit. Én csak erre vagyok, mert azért akartam, hogy tisztába tegyük, hogy akkor melyik eljárás mit akar pontosan. Nem tudom például, hogy a tornateremnél akarjuk-e, hogy ide bejöjjenek, mikor nem lesz senki szinte. Vagy hogy érted, hogy nyerünk-e annyit vele, hogy mondjuk valaki azért a rossz állapotú, örülünk, ha szerintem valaki azt megveszi, még ha most behozunk, még ha azt is megkérjük, hogy gyere már ide Budapestről személyesen, mert pont esetleg budapesti az egyik ajánlatadó, hogy veszi a fáradtságot, vagy... Hát ezt mindenféleképpen kell, hogy maradtok ezek a Nem, lehetőzéses hogy akkor... módszernél. Nem. Jó, de akkor nem lenne, ha 25 millió forint van az értékhatár, akkor nem kell a versenyeztetés, hanem beadja az ajánlatát a értékbecslés alapján. Mert akkor most itt az van tulajdonképpen. Tehát az van, hogy jelen pillanatban a mostani vagyonrendelet szerint, hogyha 25 millió alatti tehát van egy ingatlanunk, amit nagyjából be tudjuk lőni, hogy mennyi, akkor 16 millió mondjuk a tornaterem, akkor azt meghirdetjük a weboldalunkon, meg ahol tudjuk,
és arra a bizonyos határidőig, amit megadunk, beérkeznek e-mailbe vagy személyesen ajánlatok. Ott, hogyha mondjuk több vásárló van, akkor az fog nyerni, aki a legjobb ajánlatot adja. Viszont, hogyha az alapján megyünk, amit mondasz, Igen. hogy lejjebb visszük, akkor ott ugyanúgy kell értékbecslés, Igen. ugyanúgy, viszont akkor be kell ide jönnie személyesen, aki szeretne ajánlatot adni, és akkor elindul egy versenyeztetés, mert hogy nem a levelezős módszert csináljuk. Nem kötelező neki bejönni, adott egy olyan, ő azt tartja fent, ő nem Igen. akar tovább menni, de aki bejön, és azt mondja, hogy én akarok Igen. többet adni, akkor adunk többet. Akkor Na, lehet, akkor ezt kell eldönteni. Nem, igazából az a lényege az egésznek, teljesen jó, meg hogy Anita így tényleg átnézte, meg soronként végigböngészte, csak hogy tényleg az, hogy egy élhető dolog legyen, meg egy hatékony, mert nyilván majd a saját dolgunkat Igen. vagy könnyítjük, vagy nehezítjük, vagy... Én értem, persze. Meg hát ugye azt is figyelembe kell venni, hogy minél jobb vételi ajánlatokat kapjunk, tehát ez meg a másik szempont. De akkor végül is összefoglalva, ugye van a 2 millió forint érték, vagy 2 millió forint alatti értékű ingatlanok, vagy 3 millió forint. 3 millió forint. Azt hiszem 2 millió ingó volt, meg 3 millió az ingatlanra. Talán így volt. Igen, hogy arra nem értékbecslés lenne, hanem akkor adó és értékbizonyítvány kerülnek kiállításra, ami a módosított 3 év helyett. módosított rendeletben 3 évre volt megjelölve, Anita javasolta, hogy 1 év legyen, mivel úgy nyilatkozott itt jegyző úr, meg kirendeltségvezető asszony, hogy nem megterhelő ezt a adó és értékbizonyítványt akár évente is megcsinálni, akkor én már mondom is, fel is teszem ezt kérdésnek, jó? Aki egyetért azzal, hogy 1 évvel, nem jó? de jó. Egy évre módosítsuk a adó és értékbizonyítvány kiállítását a 3 millió forint alatti értékű ingatlanok esetében, az készfeltartással jelezze. Ellene? Tartózkodik? Jó, akkor a módosítás módosítása, akkor Ez határozati. igen, akkor ez 1 évre változna. Anita felvetette, hogy a 566/6-os helyrező számú kives sportpálya terület szerepel ugye a rendeletmódosításban, mint forgalomképtelen. Forgalomképesség nyilvánítás. Igen, forgalomképesség nyilvánításáról. Viszont itt azt beszéltük akkor, hogy ezt a pontot kivennénk egyenlőre a módosításból, és a megosztást követően, a terület megosztást követően akkor visszatérünk erre. Volt egy harmadik javaslat. Ezt kivesszük akkor belőle? Igen, ezt teljesen kivennénk, és akkor... Egy szavazásra. Ja, bocsánat. Akkor aki egyetért azzal, hogy a rendelet módosítás szövegéből azt a részt, hogy a képviselőtestület előző ülésén határozatban döntött a Márdi 566/6 kives sportpálya megnevezésű korlátozottan forgalomképes ingatlan forgalomképessé nyilvánításáról, az ingatlan átvezetése és jelen módosítás részét képezi, idézőjel vissza szöveget kivesszük, azt készfeltartással jelezze. Ellene tartózkodik, igen, akkor 7 igen szavazattal a rendelet módosításból ezt a szöveget kivesszük. 15 napról 30 napra az mi volt? Ja, a második forduló. Igen. Igen. Tehát a rendelet... Nem, a kifüggesztés volt. Tehát Igen, 15 nap helyett, igen, a hirdetés, hirdetés. igen. 15, akkor a rendelet módosítás szövegében, ez hol van pontosan? Egyes paragrafus. Igen, 1-es paragrafus 3-as bekezdése volt.
Igen. hogy nem módosít. Az egyes bekezdésben foglalt Jaj, értékhatár nem igen. meghaladó vagyonelem hasznosítását, ha törvény vagy a képviselő testületnek a hasznosításról rendelkező határozata másképp nem rendelkezik, versenyeztetni nem kell, azonban a hasznosítási lehetőséget nyilvánosan közzé kell tenni 15 napra az önkormányzat weblapján. A 15 nap helyett a módosítási javaslata az, hogy ezt 30 napra növeljük. Ne módosítsuk, Nem eddig módosítsuk. nem módosítsuk. Az eredeti eddig is Eddig van. ez volt, jó, akkor maradna a 30 nap. Valakinek, csak közben nézek, hogy van-e valakinek hozzáfűzni valója. Jó, akkor aki egyetért azzal, hogy 30 napon maradjon, ez a napszám, akkor ezt készfeltartással jelezze. Nem, tartózkodik, akkor 7 igen szavazattal megszavaztuk. És akkor volt a... Négyes számú elvétlet. Nem, ez a 16. 16-os paragrafusban a négyes számú Igen, 16-os Kettes paragrafus. Ott mit akartam? Négyes számú melléklet A módosítva. pályázati szabályzat előírásainak módosítását. Hogy a ne levelezős módszer legyen, hanem a második fordulóban Igen. nyilvános. Na tehát akkor aki aki egyetért azzal a módosítási javaslattal, hogy a módosításban szereplő szöveg ellentéteképp ne levelezési módszerrel, hanem személyesen legyen a versenyeztetés, az készfeltartással jelezze. Én még nem tudom. Nem tudom, mert most bele kellene gondolnom valakinek a helyzetébe, hogy most mennyire akar ő idejönni. Vagy mennyire a mi helyzetünket. Ez a második. a második fordulóban. Tehát az elsőbe beadják, mindenki beadja a vételi ajánlatát, hogy ő tartja ezt a meghirdetett összeget. Akkor már nem tudom most így. Hát igen, és egy tartózkodás. Igen, akkor 6 igen, egy tartózkodással elfogadtuk. És akkor lenne ez, amit ugye átbeszéltünk, ez a 25 millió forintos értékhatár, hogy Anita szeretné ezt 25 millióról levinni 10 millió forintra, az önkormányzati tulajdonban álló nemzeti vagyon tekintetében 10 millió forint értékhatár feletti nemzeti vagyon tulajdonjogát átruházni, ha törvény kivételt nem tesz, csak versenyeztetés útján az összességében legelőnyösebb ajánlatot tevő részére a szolgáltatás és ellenszolgáltatás értékarányosságával lehet értékesíteni. Jó, akkor én ezt elnapolnám, amíg utána nézek, hogy melyikkel járunk jobban időben is, és... Mondjuk annyi, hogy ilyen ingatlanunk, úgy közben az jutott még eszembe, hogy nagyon nincs is. Hát, mert igen, vagy sokkal sokkal alacsonyabb igen, összegű igen. van, vagy jóval magasabb, mert... Igen. Hát ez az egyetlen kérdés. Igen, Hogy igen, amúgy a 25 millió körül, igen, ez az egy. Igen, ez az egy, ami ott. Igen. Jó, akkor még... Akkor ez nincs. Jó, akkor nem. Akkor most egyelőre nem, úgyis vissza kell térnünk majd a igen. sportpálya kapcsán. Igen, meg akkor erre, és akkor még akkor, hogyha esetleg lenne valamilyen módosítási javaslat, akkor azt még bele tudjuk tenni. Jó, köszönöm. Akkor nekem ennyi lett volna. Akkor még legyen egy összes, hogy ezekkel a módosításokkal, aki elfogadja. Nekem lehetett. Ja. Csak azért, mert hogy a korlátozottan forgalomképes vagyont, azt annak az értékesítése, azokat átértékesíteni, vagy nem? Ezt tegyétek már tisztában, mert itt a pénzügyi bizottságén is felmerült. Most nem azért kérdezem, hanem most itt van benne a tornaterem. Jelenleg azokat nem lehet értékesíteni, csak akkor, hogyha a testület megszavazza, hogy a hogy átminősítjük. Így van, át kell minősíteni, így van. Vagyis erről szavaznunk kell, tehát nem kell. De amúgy elmondhatod, Katica, mert a lakosok számára is információ, hogy a mellékletben, ugye a vagyonrendeletnek van egy melléklete, ami tartalmazza az összes vagyonát tulajdonképpen az önkormányzatnak,
az összes épületet, ingatlan, ingó és ingatlan vagyon, árok, út, földterületek is minden, és ezek be vannak sorolva különböző kategóriákból, forgalomképes, korlátozottan forgalomképes vagy üzleti. Olyan az nem is volt. Hol van ez a rendelet? Itt van. Igen, és akkor vannak olyan, és akkor Katica, hogyha el tudnád mondani, hogy mik azok, amiket tudunk értékesíteni, mi az, amit nem tudunk értékesíteni, és akkor mi az, ami szükséges ahhoz, hogy valamit értékesítsünk, ha az most nem szerepel úgy a rendeletben, ahogy kellene. Hát ugye a forgalomképtelen az azt jelenti például az önkormányzatnak ugye útjai, vagy patak, vagy egyéb olyan ingatlanjai, amit ugye forgalomképtelen, tehát nem értékesíthet. A korlátozottan forgalomképesekről ugye dönthet arról, hogy forgalomképessé nyilvánítja és eladásra bocsátja, és vannak azok, amik ugye üzleti vagyon, ami forgalomképes, azt pedig eladhatja. Igen, és a korlátozottan forgalomképes vagyonban van, amit Dóri mond, a tornaterem, amit már végülis azt is már meghírt, sőt, az már szerintem 10 éve meg van hirdetve. De akkor azt áttalálták. Igen. És akkor az most jelen pillanatban a korlátozottan forgalomképes vagyonban van szerepel, tehát még ezt akkor itt is ugyanúgy módosítani tudnánk, hogyha megszavazzuk, hogy akkor a tornaterem, vagy esetleg, ha van más javaslat, akkor ezek az ingatlanok valahova átvezetésre kerüljenek. Van még valami esetleg, amit láttatok? Vagy csak a tornaterem? Nekem csak azt mondtam, hogy a értékesítés még. Jó, aki egyetért, hogy akkor a tornaterem a korlátozottan... Most a módosítás szerint előtt a korlátozottan forgalomképes volt. Igen, nem most az módosítási javaslat volt, de nem biztos pontosan. Másik helyrajzi számon. Igen. Tehát azért akarta, ugye ebben a rendeletben az 566/6-ot, itt ugye az 566/5 szerepel, a nagy focipálya ugye az öltöző résszel, de ugye kivettük, amíg meg nem csinálja a földmérő a telekalakítást. Hát az nem tudom, mit van lesz, amilyen gyorsan haladunk. Ezt ugye visszarakjuk majd ugye. Igen. Jó, akkor aki a tornaterme, aki hozzájárul, vagy igen, hogy a tornaterem korlátozottan forgalomképes vagyonból forgalomképes vagyonná minősítsük, úgy készfeltartással jelezze. Ellene tartózkodik, 7 igen szavazattal a tornatermet akkor forgalomképes vagyonná minősítjük. És akkor minden változás, módosítási javaslattal, amit elfogadtunk, akkor elfogadjátok-e a vagyonrendelet módosítását. Aki egyetért a módosítás elfogadásával, úgy készfeltartással jelezze. Ellene tartózkodik, akkor megállapítom, hogy 7 igen szavazattal a önkormányzat vagyonáról és vagyongazdálkodás szabályról szóló 5/2013 önkormányzati rendelet módosítását a testület elfogadta. A 4-es napirendi pont a külterületi utak fejlesztése című KAP RD 43-1-25 pályázat benyújtásának megtárgyalása. Lehetőség volt külterületi utak fejlesztése című pályázatra pályázatot benyújtani. Korábban nem tudom pontosan, de úgy rémlik, hogy kamerán kívül beszéltünk arról, hogy jó lenne a pályázat benyújtása, de mivel önerőt is igényel a pályázat, ezért mi ezt nem tudjuk a jelen költségvetésünkből finanszírozni, így
így azt akkor nem nyújtjuk be, viszont a hegyközség ő segítve a mi munkánkat, mert tulajdonképpen az önkormányzat feladata lenne a külterületi utaknak a helyreállítása és javítása. Így a hegyközség vállalta, hogy biztosítaná az önerőt, de hogy ez egy olyan lehetőség, ami fontos lenne, hogy bizonyos már nagyon rossz állapotú utakat felújítsunk, vagy kivitelezzünk. Úgyhogy a pályázat egyébként benyújtásra került már, viszont csak akkor lesz majd teljesen befogadott a pályázat, hogyha a hiánypótlásra is kiérkező pontokat tudjuk teljesíteni, és ehhez az kell, hogy kell egy képviselőtestületi határozat, hogy biztosít egyrészt a pályázatban való részvételben, vagy pályázatban részt szeretnénk venni, másrészt pedig biztosítjuk az önerőt. A projekt teljes költsége 145.731.603 forint, összesen 138.795.886 forintot igénylünk, és összesen 6.935.717 forint önerő saját forrás szükséges a pályázatnak a megvalósításához, amit, ahogy itt beszéltünk már a hegyközségnek a munkatársával, és ugye a hegyközség vezetésével, ők ezt rendelkezésünkre bocsátják, az erről szóló megállapodás aláírása folyamatban van, tehát hogyha a testület most megszavazza azt, hogy akkor hozzájárul a pályázatban való részvételhez és az önerő biztosításához, akkor ezt követően a hegyközséggel aláírásra kerül egy megállapodás, és akkor az önerő összegét ők a megfelelő formában biztosítják az önkormányzat részére, és akkor ezt a döntést, amit most a képviselőtestület meghoz, hogyha az pozitív, akkor ezt a hiánypótlás keretében be tudjuk adni a pályázathoz, hogy az teljesen befogadásra kerüljön. Egyébként ezt is vagy ezt is tárgyalta a pénzügyi bizottság, ott már átbeszéltük, a nyomvonal kapcsán is felmerültek észrevételek, ezt szerintem majd még lehet a hegyközség vezetésével még lehet információt kérni tőlük, de egyébként maga a kedvezményezett, az a Mártközség önkormányzata, maga a tervezőt, meg minden egyéb dolgot egyébként az önkormányzat fog bonyolítani. Itt lesznek a dokumentumok nálunk, mi vállaljuk a felelősséget egyébként a projekt megírásáért, a projektmenedzsmentért és minden egyébért. Reméljük, sőt biztos vagyok benne, mert máshogy nem lehet, hogy jobban oda fogunk figyelni, mint a most folyamatban lévő pályázat kapcsán, mert nyilván az a cél, hogy ebből az összegből sikerüljön is megvalósítani. Van valami kérdésetek ezzel kapcsolatban? Igen, nekem is csak egy aggályom lett volna, persze természetesen támogatunk minden olyan fejlesztést, ami hozzájárul ugye a község és a lakosságnak az igényeinek a kielégítéséhez. Nyilván ez a dűlőút is ilyen lesz, amely biztosítja az eljutást ugye a gazdáknak a területükhöz. Csak igen, az lenne a nagy kérdés, hogy erre van elég kapacitásunk, mert jelenleg is olyan 30-40 milliós visszafizetésünk lesz a két dűlőútból, és hogy tudjuk-e azt vállalni, hogy megfelelő szakemberekkel mi ezt végig tudjuk vinni, ezt a 150 milliós, közel 150 milliós beruházást. Úgyhogy ez lenne a kérdésem. Szakember az biztos, tehát most is amúgy van, most hál' Istennek már projektmenedzsmentünk, aki kezébe vette a dolgokat. Itt az előző pályázatnál valószínű egy tervezői hiba okozta azt, hogy nagy részt, hogy ugye beleestünk egy nagyobb kifizetésbe, meg mindegy, már nem is akarom ezt túlgörgetni, mert az a lényeg, hogy minél jobban kijöjjünk belőle, de szerintem az első perctől nyomon van követve a pályázat és megfelelő, megbízható szakemberekkel dolgozunk, akkor nincs ezzel szerintem probléma.
vagy nem lehet ezzel probléma, csak nyilván oda kell figyelni, de pont ezért én ragaszkodok is hozzá, meg szerintem így is alakult most már ki itt a hivatalban a munka megosztás, hogy mindig lesz egy olyan ember, aki csak a pályázatokkal fog foglalkozni, mert ugye ezt látjuk más települések esetében is, hogy muszáj, hogy legyen egy ember. Sokkal többet bukunk, ha azon akarunk spórolni, hogy ne legyen munkavállaló arra, hogy odafigyeljen a pályázatokra, mint ha lenne egy ember, aki meg van fizetve, és akkor nem kell 10-100 milliókat visszafizetni. Ez a több a leves, mint a hús esete. Igen. De az szerintem az mindenféleképpen egyébként köszönet a hegyközségnek tényleg, hogy nyilván a szőlőgazdáknak az érdeke az, hogy ezek az utak rendben legyenek, viszont nem a hegyközség feladata, hanem az önkormányzat feladata, és ez így az, hogy ők biztosítják az önerőt, és amúgy is tulajdonképpen ők tartják rendbe a külterületi utainkat, ezért szerintem, hogyha ők biztosítják ezt az összeget, akkor, és nekünk meg van rá munkaerőnk, hogy úgymond koordinálja majd a projektmenedzsment munkáját, akkor szerintem akkor nem lesz probléma. Nyilván már most tényleg mindenhez úgy állunk hozzá, hogy óvatosan. Igen. Akkor aki egyetért azzal, hogy a pályázatban, tehát pontosan mondom, hogyha megtalálnám, a külterületi út fejlesztés Mádon elnevezésű pályázatban a Márközség önkormányzata részt vegyen, illetve biztosítja az önerőt, aki ezzel egyetért, úgy kérem készfeltartással jelezze. Nem? Tartózkodik. 7 igen szavazattal a testület elfogadta a külterületi utak fejlesztése című KAP-RD 43-1-25 pályázat benyújtásáról szóló előterjesztést. Jó? A következő napirendi pont a MÁK külterület 0168 helyrehozott számú ingatlan értékesítése kijelölése. Ezt is tárgyalta a pénzügyi bizottság. Tulajdonképpen eddig a költségvetés elfogadása után jött konkrétan már szóba az, hogy akkor konkrét területeket értékesítünk. Ugye meghirdettük egyrészt a tornateremnek az épületét, ezt a 1,5 hektáros földet, amit az előbb beszéltünk, ez a mi része a 1,5 hektárnak a sportpálya, illetve még volt egy fél hektáros terület, amit szintén meghirdettünk, és szóba került még az, hogy van egy 0168 helyrehozott számú ingatlanunk, ami szintén egy földterület, és most megint nem tudom, hogy de talán ez rendes testületülésem volt, ahol kamera is volt, hogy erről beszéltünk, hogy akkor ezt is esetleg meghirdetnénk, akkor abban maradtunk, hogy nyilván tartva a vagyonrendeletünkben foglaltakat, egy értékbecslőt hívunk, aki felértékeli a területet, és felértékelés követően megfelelően a vagyonrendeletünknek meghirdetésre kerül. Az értékbecslést azt most kaptuk az elmúlt 1-2 napban készhez, úgyhogy ezért is ki tudtuk nektek küldeni. Ebben látjátok, hogy a területe összesen 51.142 négyzetméter, és az értékbecslés 13 millió forintról szól. Igazából ezt a pénzügyi bizottság ülésen is elmondtam, hogy volt, aki jóval alacsonyabb, volt, aki jóval drágább árat mondott, ezért több környékbeli termelővel vagy földterület tulajdonossal is beszéltem, hogy mégis mi az, ami elfogadható. Jelen pillanatban
ez az 51.142 négyzetméter, ez szerint az értékbeslés szerint 13 millió forint, tehát ezzel az értékkel tudnánk meghirdetni. Na. Plusz áfa. Nettó. Plusz áfa, igen, nettó. A beazonosíthatóság miatt, mert ugye a múltkor ez probléma volt a közösségi oldalon, hogy nem azonosítjuk be rendesen, csak helyrajzi számot írunk ki. Ez ki tudná jól behatárolni, hogy ez az 5 hektár, ez hol található. Pontosan vasút alatt. Vasút alatt a Hidegvölgy, meleg oldal. Neve van, de ez a... Mádnapos oldalán körülbelül. Nem, meleg oldalban van lent a... Hát egy térképet ki tudunk ilyen... amúgy tényleg tenni hozzá. Szerintem tudja mindenki, melyikről van szó, egy háromszög alakú. Hát aki egyébként földdel foglalkozik, az valószínű, de ugye azt is nézni kell, hogy idegenek. Csicsóka föld volt valamikor, úgy hívták. De mondjuk most ki tudunk tenni hozzá tényleg egy ilyen, most tényleg a önkormányzat munkatársai egy nagyon jó térképet készítettek, egy hatalmas, nagy kivetíthető is, tehát egy nagy online felületen, vagy megtekinthető, mert nem egy kinyomtatott, ahol bejelölésre került az összes földterületünk, meg ingatlanunk. Szerintem abból ki tudunk egy olyan részt fotózni, amin látható ez a terület. Nem tudom, van-e valakinek ehhez hozzáfűzni valója. Tulajdonképpen nem célja szerintem senkinek, vagy semmelyikünknek, hogy eladdogassuk a területeinket, viszont valahogy ki kell lábalnunk a problémáinkból, és még mindig jobb, ha földterületet adunk el, mint ha bármilyen ingatlan kellene. Mondjuk nem sok mindenünk van már, de ha az ingatlanokon adnánk túl. Erre a földterületre volt már egy vételi szándék. Ugye, hogy az most tartja még a vételi szándékát az az illető, nem vagy tudom, hogy van a vételi szándék, ezt úgy majd lesz az indítványok javaslatban is egy nem földeladás, egy másik jellegű, egy bérleményt szeretne, vagy bérleménnyel kapcsolatban. Mindenkinek elmondom, hogy tartsuk, vagy ezt nektek is mondtam, meg hogy tényleg ez lenne a legjobb, hogy tartsuk magunkat ahhoz, ami a Magyar Államtitkár előír. Meg ami van nekünk a rendeletünkben is, hogy ha szeretnénk valamit, akkor persze nyilván a háttérben nyilván mindenki megkérdezi az ismerősét, mert próbál segíteni, felkutatni, hogy kivásárolja meg, de magunknak ne legyen támadás, sőt nem, hogy támadás, a végén úgyis lehet egy konfliktus forrás, hogyha elkezdünk így, tehát hogy minden legyen meghirdető. Most is azt mondom, az állásajánlatok is, a földek is, és minden, és akkor itt is úgy járnánk el, mint ahogy el is kell járni, hogy ki lesz ez a terület írva, van egy érték, amit meg kell érte adni, alatta nem tudjuk egyenlőre odaadni, és akkor meg lesz határozva, hogy mikor hirdetjük meg, onnantól 30 nap van beadni az ajánlatokat. És ugyanolyan lehetőséggel indul bárki. Nyilván nem tettünk ilyen dolgokat bele, hogyha Mádi, nyilván örülnénk, hogyha Mádi venné meg, mert szerintem mindegyikünk, meg ha Mádi olyanhoz kerülne, aki tudjuk, hogy eddig is jól bánt a földekkel, vagy a területekkel, de a hivatalos útja ez lesz, hogy meghirdetjük, és akkor arra mindenki benyújthatja a vételi ajánlatát. A pénzügyi bizottság egyébként ezt is tárgyalta. Barna, valami hozzáfűzni való? Nagyon reális árat mondott a forgalmi szakértő, 13 millió forintot. Mondjuk én hallottam azt is már, hogy ez egy kicsit sok, azt is, hogy azt mondom, hogy végül is minden azon múlik, hogy ki eladni szeretne, ki pedig be.
De én ilyen 2,5 milliónál nem tapasztaltam, bocsánat, és hallottam hektáronként a mi környezetünkben többet. Valahogy jó lenne ragaszkodni, hogy minél többet kapjon a település, pontosan a nehéz gondoknak a kilábalása miatt. Ha már el kell adni, vagy ha már Így van. értékes. Úgyhogy ebbe támogatom a előttem szólókat, hogy minél többet lehetne. Akkor most tulajdonképpen Jó, arról döntünk, hogy eladjuk, vagy arról, hogy elfogadjuk az árat, ami benne van, Arról kiírják. hogy kiírjuk. Lesz ajánl, utána még külön döntés kell, hogy elfogadják meg. Tehát, hogy ebben az értékben, amit az értékbeslő adott, ebben az értékben kerül kiírásra. Jó. Jó, akkor jó? Én egyébként nézem itt a piaci összehasonlítást, hogy mi alapján végezte az értékbecslő. Én nem fogom támogatni, olyan messzi települések és értékbecslést vett figyelembe, ami nem releváns a mádi viszonylathoz képest. Sárazsadány, Tiszakarád és tolcsvai ingatlanokat hasonlított össze. Nem gondolom, hogy itt Mezőzomboron vagy Szerencsen ne lett volna olyan értékesített terület, vagy meghirdetett terület, ami ne adott volna neki egy magasabb árat. Én 13 millió forintért keveslem ezt a területet, én nem fogom elfogadni ezt az ajánlatot. Jó. Jó, hát mindenkinek, azért mondom, mindenkinek döntés. Mondom, én erre tudok hagyatkozni, amit a tehát hogy tényleg én körbe telefonáltam, mert én semmi tapasztalatom nincs a földeladás értékesítés területén. Én azt a jelzést kaptam, hogy ez itt mádi viszonylatban ez a normális, reális ár, de mondom, én nem vagyok benne, én csak arra tudok hagyatkozni, amit mások javasolnak. Akkor... Én is megérdeklődtem, hogy közvetlen környezetben is ez a plafon, ami megy itt. Plafonál, úgyhogy ettől lehet drágában árulni, de igen, biztos, hogy nem lesz egy érdeklődés erre. Csak kinevetnek minket. Jó. Meg így nem egy szántóföldi terület vagyok. Tehát így. Jó, akkor aki egyetért azzal, hogy az értékbeslés alapján a MÁD külterület 0168 helyrezi számú ingatlan értékesítését kijelöljük, illetve meghirdessük, az készfeltartással jelezze. Aki nem tartózkodik, akkor hat igen, egy nem szavazattal, akkor a MÁD külterület 0168 helyrezi számú ingatlan értékesítésre kijelölése kerül az értékbeslés alapján. Jó, és akkor van még egy 6. napi rendi pontunk, ez az indítványok, javaslatok. Egyrészt volt a Szerencsi Kistérségi Társulásnak ülése, itt majd jegyző úr tud nekem biztos segíteni, mert úgy hallottam ott, hogy ő járt körbe ezt a témát. Szóval a Szerencs város önkormányzata felvetette, vagy a Kistérségi Társulás, hogy az idősek nappali ellátása, mint feladat, ugye ezt most így önkormányzatonként végzi mindenki, viszont utána járt a város, hogy ha ez kistérségi formába kerülne, akkor mi most 380 000 forint per normatívát kapunk fő fejenként. Viszont ha ezt úgy látjuk el, ezt a feladatot, mint kistérségi társulás, akkor 550 000 forint per főt kapnak. Mi kiszámoltuk, hogy, de még tárgyalások sorozata lesz szerencse. Tehát, hogy mi kiszámoltuk, ott elhangzott, hogy Szerencs így is mínuszos, tehát még így is sokat kell hozzápótolniuk a feladathoz, viszont mi olyan szerencsés helyzetben vagyunk, hogy valahogy úgy jönnek ki pont jól a számok, sok a nappali ellátottunk, és kevés úgymond a működési költség, hogy most jelen pillanatban 3 millió forintot kell a költségvetés, tehát hozzápótolnunk a normatív támogatáshoz, viszont hogyha nagyobb normatív támogatást kapnánk, és a kistérségen belül oldjuk meg a feladatot, akkor 9 millió forint plusszal lennénk, amit
nem valószínű, hogy ide ad nekünk Szerencs, tehát bemegy a nagy kalapba, mert ők fogják kapni. Viszont ha már azt meg tudjuk velük, mert azt mondta a polgármester úr, hogy azt mondta a jegyző úr is, hogy hát majd ezt tárgyal, hogy csatlakozunk-e, és akkor mondtam, hogy jó, de hogy? Hát majd azt megtárgyaljuk. Hát de először tárgyaljuk meg, és majd eldöntjük, hogy mi csatlakozunk-e. Mert nekünk amúgy nagyon jó lenne, már az is, hogyha már 3 milliót nem kellene hozzápótolni, az meg még jobb lenne azért, hogyha még kapnánk arra is azért, hogy ezeket a feladatokat, amiket most azért azt látom én, nem tudom ki mennyire van benne, hogy itt tényleg nagyon sok jó program van, meg állandó közösségi dolog, ami zajlik itt az idősek nappali ellátásában, meg kirándulni, meg egymáshoz. Most onnan voltak a másik idősek nappali ellátás klubba, most Tiszalúcon fognak vendégeskedni, tehát hogy egy jó kis közösségi élményt kapnak az idősek, amihez valamennyit nekünk, valamennyi pénzt szoktunk biztosítani, de amit tényleg minimálisat, mert Barbara tényleg körbejár mindent, tehát mindent megszerez, minden támogatókat összeszed, tehát tényleg le a kalappal. Szóval nekünk ugye ez az egyik, hogy majd úgy tudunk erről dönteni, hogyha látjuk, hogy nekünk ez megéri, amúgy azt úgy tudom, azt hangzott el, hogy ti szeptembertől szeretnétek ezt bevezetni. Viszont még felmerült egy olyan, és akkor beszéltünk emiatt a támogatóval, hogy ugye nekünk ez pályázati pénzből megvalósult ez a klub, illetve az intézménynek a felújítása. Felvettük a kapcsolatot a támogató szervezettel, 2026 végéig van nekünk fenntartási kötelezettségünk, tehát nem volt biztos, hogy egyáltalán csatlakozhatunk, ezt szeretnénk, viszont úgy néz ki, bár még be kell egy kérelmet nyújtanunk, és akkor, hogy hivatalosan megkapjuk, de hogy úgy néz ki, hogy a támogató szervezet támogatna minket abba, hogy a fenntartást átvegye a kistérség. Most egyébként nem erről kell szavazni, most ezt én csak így elmondtam, mert hogy előbb-utóbb erről kellene szavaznunk, hogy szeretnénk-e csatlakozni, minél hamarabb egyébként, mert ugye nyáron nálatok is közigazgatási szünet van, egyebek. Viszont emiatt, mert hogy Szerencs ezt mindenképpen szeretné meglépni, így a kistérségi társulásnak a megállapodást kellene módosítani, akként, hogy nincs nálam a papír. Egyrészt, hogy felmegyék, mint szakfeladatot teszünk a tevékenységeknek, hogy ehhez kapcsolatban néhány pontot kell módosítanunk. Telephelyenként felvenni a szerencsés telephelyet, tehát ezért... Meg nyilván ugye akkor a pénz eszközt is ugye ők kapják meg, és úgy osztják vissza majd ugye Mádnak, tehát... Hát még az, ez még csak egyenlőre az a megállapodás, hogy a kistérség. És akkor, ha úgy döntünk majd a nyár folyamán, vagy így nyár elején, vagy hogy... Tehát, hogyha meg tudunk állapodni, hogy nyilván ez befolyásolja azt, hogy de mondjuk azt mondta a polgármester úr, hogy de mindegy, tehát nyilván ilyenkor a dolgozókban merül fel az, hogy úristen, mi lesz velem, meg akkor ki lesz a főnök, meg stb. Itt ugye polgármester úr ezt még kérdés nélkül is elmondta, hogy ő nem akar sehol bábáskodni, meg nem tudom. Viszont nyilván megmaradna ugye a munkavállalóknak a munkahelye, csak nem az önkormányzat lenne a munkáltatója, hanem a Szerencsi kistérség, illetve a vezetőnél lenne még egy olyan, hogy lehet, hogy marad, csak ugye kellene egy aki a település, tehát összefogja. Tehát egy ilyen, nem így, tehát ezeknek a részleteiről még szerintem, mivel én úgy nyilatkoztam, hogy szerintem minket érdekelne, mert egyébként mindenhol azt nézzük, hogy hol tudunk fogni a költségvetésen, de ha még erről majd beszélünk, meg átgondoljuk, nyilván utána majd a részleteket, meg ha megkapjuk azt, hogy tényleg írásba, hogy akkor a fenntartási idő alatt is csatlakozhatunk, akkor tudnánk a részletekről beszélni. De nyilván nekünk is ez egy, annyira nem örülnék, hogy ez is kikerül, lassan tényleg már minden szerencsém van, de hogy ez már, tehát már ez is rögtön 3 millió forint, meg plusz, amit majd még ki tudunk sajtolni Szerencsből. De mindegy, jó, tehát ugyanúgy menne minden tovább, csak
Itt nem érezne senki semmit, sem a gondozottak, sem az idősek, Igen. sem a dolgozók, egy fenntartható váltás történik. Igen. Tehát akkor a megállapodást kellene ehhez akként módosítani, a kistérségi megállapodást, hogy ezt a feladatot felvesszük. Így van, tehát társulási megállapodást kell most módosítani, hogy Szerencs egyáltalán ezt meg tudja csinálni, amihez majd tud csatlakozni a többi település, mert addig, amíg ez nincs meg, addig nincs mihez csatlakozni. Persze. Aki támogatja, hogy a kistérségi megállapodást módosítsuk, és bekerüljön a megállapodásba ez a feladat konkrétan, az készfeltartással jelezze. Nem? Tartózkodik? Nincs. Akkor 7 igen szavazattal a megállapodás módosítását elfogadjuk. És akkor én csak 2 gyorsat szeretnék. A múltkor a volt KMB irodát odaadtuk albérletbe, mert megkerestek minket, de aztán mégsem kell. Alá is írtuk a szerződést, de aztán mégsem kell, mert úgy döntöttek, hogy egyenlőre, mert kisbaba van, jobb otthon, és akkor van segítség, stb. Na mindegy, de azóta több ilyen igény is beérkezett. Mindenkinek elmondtam itt is, hogy ne legyen most már ez tényleg, hogy itt bejön valaki, és akkor ilyen érkezési sorrendben jövünk, hanem akkor azt, nem tudom, jónak látjátok-e, hogy akkor hirdetnénk meg a KMB irodát, meg fent a 4 szobásos, majd azt, hogy megnézzük, majd lemegyünk. Arra ugye a KMB irodára, már bocsánat, hogy így mondom, de úgy tudjuk beazonosítani, arra az épületre ugye 30 000 forintot állapítottunk meg, hogy annyi lenne havonta a bérleti díj plusz a rezsi. A korábbi bérleti díjas rendeletünkbe, ott pedig már meghatároztuk az egészségház felső szintjén lévő milyen lakást, 120 000 forint per hó összegben. Ha jónak látjátok, akkor ne legyen az tényleg, hogy itt van érkezés is, meg így, meg úgy, hanem akkor ezeket ugyanúgy kiírjuk, és akkor aki bejönnek az ajánlatok, bejönnek, hogy ki szeretne, és akkor azt is, nem tudom, pénzügyi bizottságnak, vagy hogy kell, nem kell, akkor meglátjuk. Egyáltalán lesz a jelentkező. Mondjuk a 120 000-es is volt már. Hát akkor remek. Az egy óriási nagy lakás. Persze. Hát az nagyon nagy, az a baj, ez 4 szoba. Igen. Az egy lakás? Van fent pillanat. Egy lakás, csak nagyon nagy. Igen. 4 szoba, emellett. Igen. Tehát lehet, hogy amúgy le lehet zárni, de attól a 120 000, csak annyi, hogy kevesebb lesz a rezsi. Mindegy, amúgy megtudjuk azt, hogy meghirdetjük, ha esetleg mégse érkezik be, mert 120 000, megnézzük, hogy lehet esetleg leválasztani, és akkor lejjebb visszük, akkor tudjuk módosítani a bérleti díjas rendeletünket. De akkor, ha jónak látjátok, akkor ezt így kiírnánk, és akkor nincs veszekedés, meg én hamarabb hallottam, én nem hamarabb, meg nem tudom, hanem aki gondolja, akkor beadja. Ez lenne az egyik. A másik pedig az, 1-2 képviselővel már itt a lányokkal beszéltük a közös testületi ülésen, de még mindenkit nem tájékoztattam, hogy ugye a művelődési házba kiírtuk az álláspályázatot. Hát több pályázat is beérkezett, de nyilván szerettük volna a mádiakat előtérbe helyezni. 2 mádi jelentkező adta be a jelentkezését, az egyik nálunk van egyébként más területen alkalmazásban, de nincs végzettsége, a másikuk pedig, akit tulajdonképpen június 5-ével alkalmazunk, és majd ő Kamenicki Erika, neki művelődés szervező diplomája van, és úgyhogy ő lesz nálunk, úgyhogy majd még vele amikor jön, akkor rögtön megyek is majd szerencsére, ugye van ez a Petőfi program, amihez most már be fogunk tudni csatlakozni, tudnak több ingyenes programot is biztosítani majd számunkra, úgyhogy szerintem már biztos ez is ment a faluba, mint minden, de azért szerettem volna, hogy ott lakosok is, meg ti is fogadjátok őt szeretettel, és segítsük a munkáját, meg a beilleszkedését, amennyire lehet. Szerintem ennyit is. Illetve még annyi, hogy júniusban már nem lesz testületi ülésünk,
rendes, menetrend szerinti, viszont majd még egy valamelyik este, vagy valamikor, amikor mindenki ráér, akkor tartanánk sőt, már meg is lenne, nem? Meg is beszélt, vagy nem beszéltük? Csütörtök 6 órát? El tudtok 1 órára szabadulni a gyerekesek? De mikor? Jövő hét csütörtök. Hanyadikon? 5. És akkor még lenne egy-két, vannak még írva pályázatok is, amik lejárnak akkor már, akkor el tudnánk dönteni az óvodavezető, illetve a Dűlő út kapcsán is még most nagyon reméljük, hogy a földmérő sikerülne megcsinálni, és akkor muszáj lenne eldönteni, hogy a nyár folyamán pörgetnénk meg mert ott sok a kifüggesztés, meg minden egyéb, hogy akkor azokat is megejteni, meg még talán a Mádért Kft-vel kap. Na mindegy, nem nagy dolgok, de hogy haladjanak, akkor még ezeket még letisztáznánk, hogyha jó. Nekem ennyi, nem tudom, van-e valakinek valami itt az indítványok javaslatokban. Csütörtök hány órásak annyit? 6, az már jó. Vizsgázik a telefonba a gyerekem. Az első változás, vizsgázik. Csak az, hogy ne kelljen akkor senkinek, megint Lacinak is, meg aki olyan dolgozik, Lipi is, akkor már beérnek. Hogyha a gyerekesek meg tudják oldani, akkor Gyula megoldja. Nem gyerekes. Hát igen, csak már... Vigyáznak magukra. Igen. Ja, jó, azt hittem valamit szeretne. Jó, akkor köszönöm a munkát, köszönöm, hogy velünk voltak, meghallgattak, és akkor találkozunk. Nem tudom, jövő héten lesz a kamera. Este 6 órakor? Este mindig. Ha nem lesz, akkor szeptemberben.